Sziasztok, én Vili vagyok, és ebben a videóban elmondom, hogy miért utálom az ilyen egy napom típusú videókat. Tudom, hogy a legtöbb embernek egyértelmű ez, de azért ki kell mondani, majdnem mindegyik ilyen típusú videó kamu. El nem tudom képzelni, hogy az életben van olyan, akinek úgy indul a reggel, hogy azért kell fel 5-kor, vagy 4 órakor, nem is tudom, nagyon-nagyon korán, az a lényeg, hogy elmenjen edzeni, és körülbelül 7-ig megcsináljon annyi feladatot, mint más fél nap alatt. Múltkor azon gondolkoztam, hogyha ilyen típusú tartalmat szeretnénk gyártani, akkor konkrétan szabadságot kérek kivennem. Na de szerencsére nem szeretnék ilyen típusú videókat csinálni. Ehelyett elmondom, hogy nagyjából az én napom milyen szokott lenni. A koránkelés része azért meg szokott lenni, amint láthatjátok, nem a saját legómat pakolom össze. Szóval kisfiamék felkeltenek korán, és egyáltalán nem úgy kelek föl, hogy kipihent vagyok, ebből itt elkezd dagadni egy ér, és a szemembe ki akar ugrani. Hát ugyebár nem lehet mit tenni, tehát hogyha a gyerekek fölkeltek, akkor igazából onnantól kezdve reggeli, készülődés, aztán mindenki megy a dolgára. De in the life-okban sokszor láthatjuk, hogy milyen egészségesen, milyen tisztán, mennyire finoman esznek reggelit az emberek. Hát az az igazság, hogy nem tudom, hogy ti hogy vagytok vele, de nekem nagyjából 10 órakor jut eszembe, hogy bakker, még nem ettem semmit, akkor megeszek egy szelet cukrozott kekszet, de már akkor megittem a harmadik kávémat, tehát hogy nagyjából ez nálam így szokott lenni. Viszont a 10 és 11 közötti reggelővel pedig az a gondom, hogy én délben szeretek ebédelni, tehát hogyha túl sokat ezek 10-kor, akkor nem fogok tudni rendesen ebédelni, az meg a mentális egészségemnek nem tesz jót. Ja, és akkor már reggel korán elkezdődik a munka. Na és ez a másik, amit nem szeretek. A munka az munka. A munkahely egy olyan hely, ahova muszáj bejárni. Én nem tudom elképzelni azt, hogy minden egyes videós, aki ilyen tartalmat készít, az teljesen nagyon-nagyon szívből szeret bemenni az irodájába, vagy a munkahelyre, vagy bárhova. Minden túlságosan szép, minden túlságosan tiszta. Aztán az is lehet, hogy csak én vagyok irigy, és én nem tapasztaltam ezt még meg. De hát én még nem tapasztaltam meg. Konkrétan az ilyen típusú tartalomkészítőnek az egész napja meg van rendezve, megvan, hogy mikor, mit, pontosan hogy csinál. Én meg örülök, hogy el tudok menni úgy vécére, hogy senki nem keres közben. Az tény, hogy én is nagyon szeretem azt, hogyha reggel, amikor fölkelek, és mondjuk kijövök a nappaliba, vagy a konyhába, vagy bárhova, akkor szép rend van, és szép rend vár. Ezért mi nagyjából este szoktunk elpakolni, tehát ezzel a részével azért egyetértek, csak azokban a videókban, amikről most beszélek, ott nem tudom, hogy észrevettétek-e, de soha nincs takarítás. Mindig csak finomakat főzünk, egyszerűen csak kitisztul a tányér magától. Reggel az élére vasolt inget vesszük föl, délben mindig van idő kaját csinálni, vagy már előző nap megcsináltuk a kaját, ez a kedvencem. Talán nekem az nem tetszik a legjobban, rájöttem, hogy minden nagyon tiszta, túlságosan steril. És most itt nem a konkrét tisztaságra gondolok, hanem arra, hogy semmiben nincs olyan íz, nem érzed, hogy nem valódi. A kedvenceim azok az aláfestő zenék. Minden ilyen típusú videóban ugyanolyan zenék vannak konkrétan. Ezek a lofi, hip-hop, vagy nem tudom milyen típusú zenék, vagy talán úgy is meg lehet őket találni, hogy vlog zenék. Miért nem lehet megmutatni azt, amikor mész a busszal az irodába, vagy a munkahelyedre, vagy bárhova, és közben hátul sír a gyerek, elől már reggel egy részeg munkás felszáll, az öregek kikérik maguknak, hogy miért nincsen több hely a Tesco-s járaton, vagy nem tudom, az már lehet, hogy a Tesco-s járat csak régen volt. Ezeket miért nem lehet megmutatni? De ezzel tudnék azonosulni. És az már feltűnt nektek is, hogy az főszereplő, akinek a napjáról szól ez a történet, soha nem mosolyog. Nem mosolyognak. Olyan, mintha ők sem élveznék ezt a nagy tisztaságot, hogy úgy mondjam. Én a vlogokat egyébként nagyon-nagyon szeretem, az emberek többsége ezzel így van, hogy azok a jó tartalmak, amik olyan igaziak, nem megjátszottak, amikor úgymond ilyen emberszagúak,
ezért is szeretem, és az új kedvencem egyébként, a Danó nevű YouTube csatorna. Én nem hallottam előtte róluk soha. Ők egy hát erdélyi család, ahol a Danó, a Dániel készíti főleg a videókat, de egyébként szerepel bennük az anyukájuk, a tesója, Csabi, az apjuk, meg rokonoktól, barátoktól elkezdve mindenki. És hát egyrészt ők egy ilyen nagyon vidám család, ami nyilván az a pozitív hangulat, ez hozzátesz az ő videójukhoz, meg a nézettségükhöz. Egy mezőgazdaságban dolgozó család, saját gazdaságuk van, és igazából a mindennapjaikat mutatják meg. Rengeteget dolgoznak, ez már egy nagyon-nagyon szimpatikus dolog bennük, és nem játsszák meg magukat. Ugyanúgy bemegy tehénszaros gatyával a városba, mert akkor sietni kell, el kell intézni. Nem a laptopot két kézzel csúsztatom be a laptop táskába, és nagyon óvatosan teszem fel a kabátomra a félvállas táskámat, mert különben meggyűrődik a kabátom típusú emberek. Nagyon-nagyon élvezetes egyébként, és nagyon hozzák a hangulatot. Tehát egyszer rajtuk például látni azt, hogy ők igaziak, autentikusak, abszolút. És persze az is hozzátesz, hogy általában nevetgélnek meg jól érzik magukat. De hát most, érted, ott vannak az állatok, ott vannak a nagy földek, rengeteget kell dolgozni, ez tény. A maguk uraik, együtt van a család, jól nevelték a gyerekeket, mindenkinek megvan a pörgősi élete, mi bajuk lehet? Fontos azt is megemlíteni egyébként, hogy bárki, aki vlogot készít, szerintem az elején próbál arra figyelni, hogy egy kicsit többet, egy kicsit jobbat mutasson magából, félve attól, hogy majd mit mond a szomszéd, vagy mit mondanak az emberek, hogy most hogy él, vagy azt miért nem úgy kell csinálni, és stb. Az egyébként nálam is abszolút megvan, szóval én is csináltam pár vlog videót még régebben, és őszintén szólva rettenetesen idegesítő volt, nem nekem is egyébként, mert mindig meg kellett válogatnom a szavamat, mindig, ha valamit rosszul mondtam, akkor újra kellett venni, és nem csak nekem volt zavaró ez az egész, hanem például a családomnak, akkor még 3-an voltunk, elmentünk valahova, nyilván akkor csináltam róla vlogot, ide mentünk, oda mentünk, állandóan a kezembe volt a telefon, de még az hagyjál lett volna, hanem ha valami nem olyan volt, vagy hogyha mondjuk beszéltem, és a feleségem hozzám szólt, akkor rendesen ideges lettem, hogy nem látod, hogy felvételt csinálok. És ki mondta, hogy hát de basszus, nyaralni jöttünk, tehát oké, csináld, de azért itt vagy a családoddal, tehát figyeljél már rá. Szóval abszolút megértem egyébként azt, hogy nem könnyű vlogolni, meg mit tudom én, de ez még nem mentség arra, hogyha direkt egy fals képet mutatsz magadról, és akkor igazából itt jön a témába a Day in the Life, vagy az ilyen egy napom típusú videók, mert egyszerűen csak számomra elképzelhetetlen, hogy az emberek így élnek, meg hogy ha egy ember is él a világon, akkor is már szerintem sokat mondtam, de hogy ez is egy trend. Ezt mindenki tudja, ez is egy trend. És aki egyszerűen csak előrukkol a semmiből egy ilyen videóval, hát ott azért lehet számítani arra, hogy ez talán fake. Totálisan olyan, mint az Instagram. Azt sem bírom nagyon. Mondjuk, az tény, hogy ezek szerintem már tegnap megszáradtak. Tegnap este. Azért van ilyen recsegős, meg ilyen visszafolytott hangom, mert nem akarom, hogy a kicsi fölébredjen. Az senkinek nem lenne jó. Mielőtt még rám szóltok, hogy műanyagot nem rakunk a mosogatógépbe, nem érdekel, én be szoktam rakni akkor is. Jó kis rizsát kiszedjük. Megpróbáljuk egy kézzel. Hát. Ritkán találom már a doboz méreteket, amikor kaját szedünk ki. De most egész ügyes voltam. Ezt ilyen szépen fogom elrakni. Jó van. Jó, az így.
Jó, van ez így. Bakker, nem áll. Hát, mit keresel itt? De a videó témájánál maradva, van mindig egy visszatérő elem ezekben a típusú tartalmakban, amikor elmennek lefeküdni, aludni. Mindenki időben, tiszta ágyneműben, mondjuk egyébként mondjuk ezt pont nem tudom felróni, de hogy mindenki időben, legkésőbb 9 órakor lefekszik, becsukja a szemét, egyből alszik, és reggel kipihenten ébred. Vagyis hát ugye tudjuk, hogy 4 órakor, mert hát reggel el kell menni edzeni. Mindenképpen. Hát nyilvánvalóan ki kell pihenned magad, mert el kell menni reggel futni, mert a kondiba is úgy megyünk, hogy futunk, aztán edzés, aztán ha hazajövünk, le kell tusolni, mert a kondiban nem lehet, otthon kell letusolni, aztán utána jöhet a fehérje és tojásrántotta, és kezdődhet a nap. Nem leszek naív. Pontosan tudom, hogy a legtöbb videó azért készül a YouTube-ra, hogy abból nézettség generálódjon, meg esetleg valaki megtalálja a kis útját, aki ki akar szakadni ebből a mókuskerékből, és akkor talán ebből kis pénzt kereshet, meg nem tudom mi. Bár egyébként itthon nem tudom, hogy ez így hogy működik. Ebből pontosan tudjuk, hogy ezek a tartalmak miért készülnek. Csak közben szomorú, hogy ennyire nem tudunk magunk lenni, magunkat adni, mert attól félünk, hogy mit fognak mondani mások. És akkor mi van? Ameddig a családod meg a barátaid azt mondják, hogy maradhatsz, addig szerintem nagy gond nincs. Aztán ennyi. Osszátok meg lent kommentben, hogy nektek ezek a típusú tartalmak, vagy nem az enyém, hanem amiről beszéltem, ezek tetszenek-e, vagy ti is csak olyan irigyek vagytok és sóvárgók, mint én. Legközelebb a következő videóban találkozunk. Sziasztok!